Szóval itt vagyunk a Rubin nevezetű kis hajón. Itt van velünk Misi, aki sajnos egy kicsit retardált, de hát ide az osztályba jár velünk. Mellette Tomi. Örökre emlékezni fogunk az emlékükre. Adrián is itt van, úristen, már sok készült róla. Zsófi. Jaj, de kis cukink is integet. Mellette Tamara, akivel már első óta nagyon jó barátnőnk. Itt van Gabi, Tamarának a testvére. 5. óta a legjobb. Mi 5. teljesen mindegy, hogy hányadik óta a legjobb barátnő. Cynthia, aki éppen most egy gonosz kis kukacnak álcázza magát. Marian. Róla nem tudok mást mondani. Illés és Renato Sira, akinek mindig szemüveg van a fején. Most nincsen. Nézzük az idilli Éden párt, Lucát és Dávidot. Jaj, de kis cukik így együtten. Szóval Marcit hallottátok, a nagypapát, és majd visszamegyünk, majd holnap találkozunk. Na, sziasztok, gyerekek! Jó lesz!